Sziasztok! Lehet Hello. hallani? Igen. Szuper. No. Szerintem most megosztom az csoportban is élőben, közben. Addig ott is be tudjanak csatlakozni. Sziasztok, akik itt vagytok a Facebookon élőben. Hamarosan kezdjük a Zoomunkat. Fél pillanat. Szia, Gabi! Közben csetek is. Sziasztok! Na, megnézem a csoportban, hogy élők vagyunk-e. Akinek van kedve, nyugodtan kapcsoljátok be a kamerákat, hogy ne csak neveket lássunk. És ma Kriszti fog fordítani. Na. Szóval, itt van, Gabi is bekapcsolta a kamerát. Ani is. Na, tök jó, egyre többen kapnak kedvet. Szóval, akinek van kedve, szia, Heni! Mindenki bekapcsolja a kamerát. Milyen jó lenne. Enrik is mindjárt jön. Nagyon jó kis témánk van ma. Teremtés. No, remélem, hogy vártátok, én nagyon vártam. Ma is. Mindig úgy rakom be ezeket a zoomokat, hogy valami utazás után. Ma is hajnali 1-kor szálltunk le, jöttünk haza Teneriféről az alapozóról, vagy nem, bocsánat, hajnali 1-kor már otthon voltam. Aztán mindig ilyenkorra teszem ezeket a zoomokat. Ja, lehetetlen jó ide. Ha még valakinek lesz kérdése, nyugodtan megírhatjátok. Egyébként már kaptunk kérdéseket, amiket majd fel fogok olvasni. De hát tudom, hogy... Hello! Hello everyone. Hello, Hello. Szilvi. Sziasztok mindenkinek. Sziasztok. Köszönöm. Jó. Igen, az előző transzliteráció programunk után. After our transliteration program, Már mindenki tud minden nyelven. everyone knows in every kind of language. Yes. So now you just proved that. Szóval most ugye Erik ebből a köszönömmel most csak bebizonyította ezt. Igen. Na, szerintem elkezdem akkor a mai zoomot. Megnézem még, hogy a csoportban minden okés-e. Okés? Igen, ott is vannak, ott is néznek minket. Tehát a Facebookon is élők vagyunk, meg itt is. So we can just start off. We are live on Facebook and now in the group. So we can start. Great. Hogy vagy ma, Erik? How are you, Erik?
I'm great, thank you. I'm very good. Now I'm in Miami, so it's a very nice place and weather. Wow, de jó. Oda mi is szeretnénk menni. Én legalábbis szeretnék. It's close to the Caribbean, so the weather is like Caribbean weather. How are Kriszti you? Frozen? Oh, Yes. Sorry, just my internet like went crazy. So if you could repeat your last sentence. So how is your day? yeah, I was saying that it's great that I'm great because I'm in Miami and it's very nice weather. It's like close to the Caribbean, so it's very nice. Szóval nagyon jól vagyok, ugye én most Miami-ban tartózkodom, ami ugye közel van a Karib térséghez, úgyhogy nagyon jó időnk is van. It's good for the body. Ez nagyon jó a testnek. Good for the body, good for the money. There's a lot of money here also. Jó a testnek, jó a pénznek, ugye itt azért nagyon sok pénzmozgás van, így nagyon sok pénzzel kapcsolatos dologgal találkozik az ember. Igen, ebből én is kérek ebből a térségből, meg ebből az energiából. I want to receive some of this energy of that area. Yes. Cserélhetnénk. Én megyek oda. We can switch, I will go there. Okay. Yes. Na tehát a mai témánk egyébként igen a teremtés és a pénz. So És today's topic is creation and money. Uh-huh. És az első kérdésem az az lenne, hogy hogyan kapcsolódik össze a test és a pénz. So my first question would be, what is the connection between the body and the money? Yeah. So first of all, if we don't need money if we don't have a body. Először is, hogy ugye nem lenne szükségünk pénzre, hogyha nem lenne testünk. So we use the money for create ease with our bodies, for our bodies. Szóval azért teremtjük a pénzt is, hogy könnyedséget teremtsünk az életünkben a testünknek. For sure, for many other things, right? És persze ugye más területeken is, de ez az egyik fő. But let's say us as beings, we don't need money. De ugye nekünk, mint végtelen lénynek, nincsen szükségünk pénzre. So it's part of this experience, part of this life to play with money. Szóval ez az itteni életnek és az itteni tapasztalatoknak az egyik szerves része, hogy a pénzzel játszunk. Igen, hol vagy? Itt vagy, jó. Közben azt néztem, hogy eltűntél, de már arrébb ugrottál. Kriszti. Szóval ehhez kapcsolódóan, tehát hogyha a testünkről lenne szó, hogyan vegyük be a testünket a teremtésbe, hogyan tudunk a testünkkel több pénzt teremteni? So when it comes to body, how can we involve it into our creation, into our creating money, the whole experience? Yes. So I think it's very important that we can have this awareness, this knowledge with the body, because we can include the body. We can be more present with our bodies. Szóval először is nagyon fontos, hogy legyen meg a jelenlét a testünkkel, hogy meg tudjuk teremteni ezt a kapcsolatot, ezt a jelenlétet, mert akkor tudunk teremteni vele. Because if we are present with our bodies, then we can do that. We can include the body. We can then listen the body. The body can guide us also to create more money. Szóval ebben a jelenléttel tesszük lehetővé, hogy utána tudjon nekünk beszélni, információkat átadni és vezetni minket. Let's say the body is a source of consciousness. For me, the body is a source of consciousness. Szóval a test az a tudatosságnak a forrása. So we can look inside. We can listen to the body, ask questions to the body, and listen to the body. Szóval tudunk rá figyelni, kérdéseket feltenni neki, és meghallani, amit mond.
Ma pont ugyanerről beszéltem a barátnőmmel, So today it was the same topic with my friend, és pont ugyanezt elmondtam neki, amit most te mondtál, and I just said exactly the same as you did just now. és ez volt a kérdése, hogy de mi van, ha ő ezt rosszul hallja, ha ő ezt rosszul érzékeli, és nem tudja, hogy mit mond a teste. And her question was, but what if she can't hear it properly? Like, what does her body say? Yeah. That's one of Whether she the, can't hear it at all, sorry, Anne? or whether she can't hear it at all. Yeah, that's one of the main things, because we are not used to listen to the body. We are used to listen to stupid people. Ez az egyik ilyen, igen, egy ilyen fő téma, és az egyik fő csapásvonal, mert hogy nem vagyunk hozzászokva ahhoz, hogy a testünkre hallgassunk, hogy a testünkre figyeljünk, hanem inkább mindenféle hülye emberekre vagyunk rácsatlakozva. Just for one moment, make an observation about how, let's say, the official people talk about food. Szóval például most csak egy pillanatra mindenki gondolja rá, hogy ahogy a hivatalos emberek, vagy így az olyan pozícióban, vagy magasabb pozícióban lévő emberek például az ételről beszélnek. Few years they were saying that eggs were not good for the eating too much eggs is not good. Például korábban ugye az volt egy feltevés, hogy sok tojást enni, az káros, ez nem egészséges. Now they say it is very good. A mai állás szerint pedig nagyon egészséges és nagyon követendő. And they do this with many things, like suddenly they will say that milk is good, then milk is not good. So it's like, what is the truth? És ugye ez nagyon sok témakörrel és nagyon sok mindennel előfordul, például ugye a tej esetében is, hogy amikor korábban azt mondták, hogy akkor megfelelő és jó, most már az álláspont, hogy nem jó a tej, és ez ugye nagyon sok dologra ráéleszthető, és nagyon sok dologgal kapcsolatban érzékelhetjük. So we are used to follow to these people, the people that tell you what is the right thing. És ugye ahhoz vagyunk hozzászok, hogy ezeknek az embereknek az irányításait, vagy a gondolatait kövessük. Instead of listening the body. Ahelyett, hogy a saját testünkre hallgatnánk. So we have to practice to listen to the body. Szóval ezt gyakorolnunk kell, hogy hallgassunk a saját testünkre. Practice every day. Halljuk. És hogy minden nap gyakoroljuk. Before eating, before choosing something, take a moment to have a perception of what is your body telling you. Szóval mielőtt ennénk, vagy valamit vennénk, mindig egy pillanatra álljunk meg, és kérdezzük meg a testünket, hogy mit is szeretne éppen. And what made me also be very present with this is the body processes. És az egyik ilyen kulcselem, ami ehhez engem hozzásegített, azok a testkezelések voltak. And the 3-day body classes. The more I receive these, the more I get this connection with my body. És a 3 napos testtanfolyam, mert hogy minél többet tudtam befogadni, annál jobban tudtam rákapcsolódni a saját testemre. Egyébként kitaláltad azt, hogy milyen kérdést kaptunk, mert pont egy olyan kérdést kaptunk Bettitől, hogy szeretné növelni a befogadását, és milyen testkezelést csináljon. So you just got, because we had a comment previously and a question, and you just got it exactly, because the question was that someone wants to improve her receiving, and what kind of body processes do you suggest for that? So I would say any body process is about receiving. Azt mondanám, hogy igazából bármelyik testkezelés megfelelő, hiszen mindegyik fejleszti azt, hogy a test befogadását növeljük. And that's how you will learn about following the energy and following the body by doing these body processes and checking, asking which body process is the best. És ugyanúgy, ahogy például ugye majd kiválasztjuk, hogy melyik, ahogy ugye mondjuk egy testkezelésnél az energiát követed, és ugye a testeket kérdezed, ugyanúgy ugye azt megkérdezni, hogy akkor melyik az a testkezelés, ami a legnagyobb hozzájárulás lenne, az ugyanez ez a gyakorlás. That's what we do during the 3-day body class, to practice and to be in that space of following the body, listening to the body of our partner.
És ugyanezt csináljuk a 3 napos testkezelés kurzuson is, tanfolyamon, hogy követjük az energiákat, kérdéseket teszünk fel, és ebben a térben, ahol megtanuljuk ezeket a hangokat, ezeket az instrukciókat meghallani, amiket a testünk, illetve a partnerünknek a teste mond. Nekem alapvetően már a testtanfolyam az, hogy idegen megérinti a testemet, már az növelte a befogadásomat. So as for me, just to have someone stranger touching my body has improved my receiving. Mert én például nem szeretem, hogyha idegenek fogdosnak. Because actually I don't like it at all if a stranger would touch me. És én azt gondolom, hogy ebben nagyon sokat fejlődtem, és ez a befogadásomat is növelte. So I think I improved it a lot in this area, which also improved my receiving. Yes, totally. And what I like is that it's not just like, okay, you get touched by someone. It's when we do body processes, we touch with a very very nice energy, with a very respectful energy. Egy Very teljesen gentle. egyetértek. Egyébként, amikor ilyenkor ugye nem csak arról van szó egy ilyen tanfolyamon, hogy bárki csak így akárhogy megérinti a másiknak a testét, hanem hogy ezt egy ilyen nagyon finom, nagyon tisztelettudó térből és olyan odafigyeléssel teszi. So that's also what is creating this receiving, because also many times we've been touched our bodies with a, let's say, aggressive way, like, hey, what are you doing? Come on, work hard. Szóval például, mert ugye ahhoz vagyunk szokva, hogy általában, amikor ugye érintésről beszélünk, akkor ez nem mindig a kedves módon történik meg, hanem nagyon sokszor ezt ilyen agresszívan, követelőzően tesszük meg, hogy na, mit csinálsz már, mi ez itt a testemben? Dolgozz már. Even in terms in a, let's say, in an intimate relationship or in a sex moment, many times we've been also been touched in a way that is not always this space of caring. Ugyanúgy ez például az intim kapcsolatokra is jellemző, hogy nem mindig abból a kedves térből és avval az energiával vagyunk érintve, ami tényleg ez a figyelmesség és törődést sugározza. Ehhez pont azt szeretném hozzácsatolni, hogy amikor nagyon sokan mondták nekem, hogy milyen jó az én érintésem, és mennyire kedves érintésem van, és mennyire szeretik. So many of us said that my touches is very caring, very soft. És utána elkezdtem azon gondolkozni, hogy egyébként én pedig nem így érintem meg a saját testem, és miért nem? And then I got wondered, but because I didn't feel that if I touch myself or just like caress my body or anything, it's not the same feeling, it's not the same kindness. And what is behind it? Why is the difference? És utána ez a felismerésem azt hozta, hogy utána sokkal kedvesebben kezdtem el én is saját magamat érinteni. And then I can turn it and switched it and I started to caress my body a more soft way. Ami nagyon sok mindent ugyanúgy megnyitott. And then it's opened up a lot of things as well. Úgyhogy én mindenkit még arra is szeretnék invitálni, hogy ő saját magát hogyan érinti meg. So I would like to invite everyone to observe a little bit how they caress themselves and also to do it in a very soft way, in a very caring way. Yes. Yeah, that's the opening to receiving, right? Igen, ez ugye a befogadásnak a megnyitása. Oké, a következő, vannak még kérdéseink. So we got some more questions. Meg itt valaki írt egy kommentet is. And someone also commented on the chat as well. Gabriella kérdezte, hogy érti Enrik, hogy nincs szükségünk pénzre.
So Gabriella just asked, what do you mean by we are not requiring money as the being? Yeah, I mean, if you don't have a body, I mean, when you are dreaming in the night, do you need money? Szóval If én you azt értem, hogy ugye a testünknek, amikor azt mondom, hogy a lényünknek ugye nincsen szükség, és a testünknek van, mert például mikor álmodsz, akkor ugye ahhoz szükséged van pénzre. Ugye ez a lényed tere. your being is just traveling through the dimensions and realities, and you don't need money. Ott a lényed a dimenziók között ugrál és utazik, és arra nincsen szüksége, ott nincsen szüksége pénzre. If you leave this body, Hogyha elhagyod ezt a testet, will you need money? szükséged van pénzre. So let's say the money is part of this reality, Szóval a pénz az ennek a valóságnak egy része, part of this world. ennek a világnak. So if we can be open to that and be playful with this, we can have much more ease and create more. Szóval, hogyha nyitottak vagyunk rá, és hajlandóak vagyunk játékosak lenni ezzel az energiával, akkor sokkal többet tudunk teremteni. Here's where we can include the body more. És akkor itt jön az a rész, hogy akkor sokkal jobban be tudjuk vonni a testünket ebbe a teremtésbe is. So we can create together with the body És közösen tudunk teremteni a testünkkel együtt. by asking the body, okay, what do you like? Megkérdezve a testet, hogy oké, mit is szeretnél, mondjad. What is fun for you? What is fun for us? Mi a bulis nekünk, mi a bulis neked. What is that we would like to create? Mi az, amit teremteni szeretnénk. You know, it's going to have much more energy if we include the body. Sokkal nagyobb energiát fog eredményezni, hogyha a testünket is bevonjuk ebbe a buliba. We include the body, so we include the joy. Mert ugye, hogyha bevonjuk, akkor tényleg ezt az élet örömet is ezzel együtt be tudjuk invitálni, és bele tudjuk venni a teremtésbe. We're asking our body what is joyful. Azt kérdezzük a testünktől, hogy mi lenne örömteli számára. And that's going to bring more of this joy, more of this money to create this joy. És ezzel ugye sokkal több örömet, illetve azt a pénzt, amivel az örömet be tudjuk hívni az életünkbe, azt fogjuk megteremteni. If we are not including the body, sometimes we might be wanting things that are not even interesting for us. Hogyha nem vonjuk bele a testünket a teremtésbe, akkor nagyon sokszor olyanokat teremtünk, vagy olyat szeretnék, ami igazából nem is lenne számunkra tápláló, vagy bulis, vagy érdekes. Nagyon érdekes, hogy például én régen azt csináltam, hogy tudtam, hogy a testem miben érzi jól magát, és hogy mit szeretne. It's very interesting that previously I knew that what kind of... Ezt ruhára értetted, Szilvi? Nem, Okay. mondjuk így általánosságban. So it's very interesting because previously I knew that what my body liked and what it feels great of. És tudtam, hogy sokkal jobb lenne, mondok egy példát, hogy mondjuk sokkal könnyebb és jobb mondjuk a testemnek hazautazni egy taxival, és mégis azt választottam, hogy mondjuk nyomorogtam egy buszon, mert mindig attól féltem, hogy akkor kevesebb pénzem lesz. So for example, I would say an example. When I went home from a party or everything, I knew that my body would like to go by a taxi, but instead I squeezed myself in a bus because I was afraid that by going by taxi, I will get less money then, or it will remain less money. Yeah. Utána ezt megfordítottam, és választottam azt, hogy oké, akkor választom a kényelmet. And then I switched and I preferred comfort instead. És ezzel utána átalakult a valóságom.
And then my reality changed due to this. És utána már egyre többet meg tudtam engedni magamnak, gondolatban is, hogy megengedjem azt, hogy választhatom a könnyedséget a pénzzel, és választhatom a könnyedséget a testemmel. And then I started to accept more and more that I can have more ease and I can choose discomfort more and more. Én akkor tanultam meg, ease hogy with my body. Én Sorry. akkor tanultam meg, hogy mit is jelent az, amikor tulajdonképpen a testünkkel teremtünk. So this was the point when I started to learn that what is this whole creating with the body means. Yeah. Mert hát a lényemnek mindegy lett volna, hogy mivel utazik. Because after all, my being would be for him actually it would be like so irrelevant, like what kind of transportation I would go with. Yes. Yeah, the thing is that we see all as the same thing, right? Our mind, our being, and our body. Ez ugye avval kapcsolatos, hogy mi egyként kezeljük, vagy egyként képzeljük el magunkat, ugye az elménket, a lényünket és a testünket. So when we start to talk about the body as an intelligent, conscious being, we don't understand this. Szóval amikor a testünket kiemeljük, és úgy kezdjük el kezelni, vagy beszélni róla, mint egy önálló, tudatos egységet, akkor ezt nem tudjuk értelmezni. First of all, we have this misidentification as we are what we think, our mind. Először is ez a félreértelmezés, hogy azt hisszük, hogy a tudatunk vagyunk, vagy amit gondolunk. When we talk about the body, we don't see this because we are so used to listen our minds. És amikor a testünkről beszélünk, akkor ugye nem érezzük ezt az egységet, vagy ezt az azonosítást, mert ugye mindig megszoktuk, hogy avval azonosítjuk magunkat, ami a fejünkben van. And that's the purpose of the 3-day body class, that you experience this opening, this receiving from your body and from other bodies. És pont ez a célja a 3 napos testtanfolyamnak, hogy ezt a kinyitást, ezt a befogadást a saját testünkkel, illetve az ott lévő egyéb testekkel meg tudjuk teremteni. I took dozens of 3-day body classes and facilitated dozens also. Én már számtalan 3 napos testtanfolyamon vettem részt, és facilitáltam is számtalanat. And it's my preferred class. És ez a kedvenc tanfolyamom. Because it brings more peace in my world. Mert sokkal több békét teremt az életemben. And the good thing is that we are releasing the body, but then we are also changing things in our lives. És azért is jó, mert egy csomó mindent ugye el tudunk engedni a testünkből, de ezáltal meg is változtatunk dolgokat az életünkben. Yeah, through our bodies we can change all the aspects. Mert a testünkön keresztül egy csomó életterületet meg tudunk változtatni. Igazából az összeset. A mai nap egyébként, ugye, mivel hogy a pénz a téma, pénzes kérdés, az érkezett még nekünk, hogy szeretne valaki ott lenni a mi 3 napos body tanfolyamunkon, és hogy milyen kérdéseket használjon, hogy meglegyen rá a pénze, hogyha már a testünkkel teremtünk. So now, as the today's call's topic is money and body, there was one question we received about attending the class, the 3 body class, and the question was about like what kind of questions can they ask to create the money for that. To create the money for coming to the class. For coming to the class, exactly. Yeah, good. So ask your body to create the money. Szuper. Hát először is kérd a testedet, hogy teremtse meg a pénzt. Okay, how can we get there without a lease? Hogyan tudunk eljutni oda, és hogyan tudjuk ezt megteremteni teljes könnyedséggel. Include your body. Vond be mindenképp a testedet. Do it for your body, for your future. És tedd meg a testedért, a jövődért. Not as money that you lose.
és ne azért, hogy akkor ne úgy tekints a pénzre, hogy ezt elveszted. Is that going to create more for your life? Mert ez többet fog teremteni az életedben. Okay, because as I said, we are used to use money to pay things and not to create greater. Mert arra szoktuk használni, és avval szoktuk összekötni a pénzt, hogy kifizetünk valamit, és nem az, hogy valami jobbat teremtünk vele, vagy ezáltal. But if we ask these questions, we can see things with a bigger perspective. De ha feltesszük ezeket a kérdéseket, akkor egy sokkal nagyobb látókörből és sokkal szélesebben tudunk ránézni erre a témára. And why do I say that? Because it's a choice. Even if you don't have the money, if you choose, you can create it. És miért mondom ezt? Mert ez is egy választás. Még hogyha nincs is most meg rá a pénzed, megteheted, hogy választod, és ezáltal meg tudod teremteni. So it's like, do you choose to take care of yourself, to be kind to yourself? Szóval megteremted és választod, hogy eljössz és kedves leszel magadhoz, és megteremted rá a pénzt? Am I willing to give me the best things? És érdemes vagy rá, hogy akkor megad magadnak a legjobb dolgokat? So having this, you can create with more ease. Szóval ezekkel a kérdésekkel sokkal könnyedebben tudsz teremteni. Én Edinának csak annyit mondanék, hogy nekem minden 3 napos body tanfolyamon valahogyan azt eredményezte, hogy több pénzem lett. For me, actually, every 3-day body class or after that, my income just increased as a result. Yes. És a másik pedig az, hogy én mindig azt szoktam mondani, And the other thing I always say, hogyha valaki pénzt ad ki valamire, that if you give money in exchange for something, akkor ne azt nézze meg, hogy mennyivel lesz kevesebb pénze, then don't think about it as how much money would you lose with this, mert ez csak egy kikövetkeztetés, hogy kevesebb pénze lesz, but it's just an assumption and a conclusion that it's going to result in less money. és hajlandó lenne befogadni azt, And will it be able to receive hogy mennyit teremthet egy 3 napos testtanfolyam. that, how much would it create? Exactly. Pontosan. Másik kérdés Olgának, The other question from Olga, hogy ő, ha valakitől kap valamit, so when she gets something from someone, akkor a gyomrában egy összeszűkítő érzést érez, she feels her stomach is lurching, is like squeezed. ezért inkább nem fogad be senkitől semmit. So she decided to not to accept anything. És hogy ezt milyen eszközökkel változtathatnám meg. And what tools can she use to change it? So, yeah, you can ask questions. There is a lot of things there. Maybe it's not just one tool. You need to also get some facilitation, maybe. Mindenképpen tegye fel kérdéseket, de nem biztos, hogy egyébként ez csak kérdések lesznek, hanem lehet, hogy mást is lehet hozzá használni, testkezelés, vagy akár facilitálást. You know, it's a whole choice that you made to not receive for some reason. Szóval ugye mögött egy csomó döntés és választás áll, hogy miért nem szeretnél befogadni és elfogadni másoktól. És mire éber? And what she's aware of. Yeah. Igen. Mert az én életemben volt ilyen, hogy hasonlót éreztem, In my life, I had an experience that I felt the same.
Mire egyszer csak rájöttem, hogy nem hozzám tartozik. Then I realized it's not mine. Hanem érzékeltem a másik világában azt, hogy ő neki volt összeszűkítő érzés az, hogy ő adott valamit. I received from the other person that she felt this squeeze, that she gave away something. Tehát szerintem érdemes feltenni kérdéseket. So after all, is the purpose to ask questions. Nekem az lenne a kérdésem, Enrik, hogy neked milyen változásokat hozott a 3 napos testtanfolyam az életedbe? A legelső, az első. So my question for you, Eric, would be like, what changes did it? What changes did it actualize your first 3-day ballet class, if you remember that? Yeah. Oh, so many things. Igen, hát csomó dolgot. So many things. First of all, it was a lot of money for me to pay that class at that moment. Először is nekem is olyan nézőpont volt, hogy rengetegbe került az, hogy kifizessem azt abban a pillanatban. But was one of my biggest desire at that moment. Like I want to do this class, body Ez class. egyik legnagyobb vágyam volt, hogy elmenjek. Nagyon szerettem volna ezt a 3 napos testtanfolyamot elvégezni. So I chose it, and I also was not having all this money, let's say, or much more money than what the cost of the class. Szóval választottam, de nekem se volt meg a teljes pénz hozzá, vagy legalábbis nem sokkal volt több ahhoz képest, mint amennyi volt a tanfolyamnak az ára. So it's created a big change in my financial reality because I made it. És ez a pénzügyi valóságomban egy nagyon nagy változást hozott, mert hogy megcsináltam, kifizettem. I did it before with the foundation, but after the foundation I had no money. Ugyanez megtörtént egyébként az alapozónál is, de utána nem volt pénzem, Because I spent it all. mert az összeset elköltöttem. So with the body class was again another choice to create the money and to choose something that is creating greater. Szóval a 3 napos testtanfolyam egy következő választás volt, hogy akkor újra megteremtsem hozzá a pénzt, azért, hogy valami nagyszerűbbet hozzak létre. And then also many other things for sure, but it opened really a space for working with the bodies. És nagyon sok mindent megnyitott, de az, hogy így a testekkel kapcsolódni és dolgozni, az volt az egyik fő vonal. Yeah. Wow. Már csak egy kérdésem van. De mindig szeretem az ilyen jó kis csattanósakat a végére tenni. So finally I have only last question left. I always like to have the biggest, trickiest one, leaving at the end. Mi lenne most az az egy eszköz, amit útravalóra adnál itt mindenkinek, amit naponta használjon a testével? So what would be the one ultimate tool you would suggest everyone to do it and exercise this daily? És ne az legyen, hogy tegyen fel kérdést. And if you say that ask question, it is not going to be. It can be. We exclude that. Sorry, what was the last part? Can you say it again? So you can't say ask questions. So you have to choose another tool. Ultimate question for what? That you would suggest it would create big changes, and you suggest to do it daily. About the body? A testtel kapcsolatban? Igen. Yes. Yes. Okay, I would ask my body to show me what is the truth. Az, hogy a testtel beszélgessetek, és kérdezzétek meg tőle, hogy mi neki az igazság. Show me the truth. Show me what is this? Mutassa meg, mi az igazság, és mi ez.
And then you listen your body. És hallgassátok meg, amit válaszol. Köszönöm. Thank you. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Még egy kicsit szeretnék arról beszélni, hogy jön hozzánk Enrik. Ugye lesz 3 napos testtanfolyamunk, amire tudtok csatlakozni. Thank you for having you here. So I just wanted to get some details about the 3-day body class that you're coming to Hungary Yes. for this class to facilitate. Valamint lesz még egy kurzus, amit Enrik fog tartani, amiről egy pár szót megint mondaná le nekem. And there's going to be another class. It's the specialty class of yours, Eric, and we would ask you to have some words about it. Yes, for sure. So yeah, I'm going to teach a class where I show the tools I've been developing for the last years. Természetesen. Szóval lesz egy energetikai kezelés tanfolyamom, amit az utóbbi években fejlesztettem ki. So I started to get a capacity to change the energy of the other people, of the bodies. Ezek olyan képességeket fedeztem fel, amivel a saját testemben és mások testében is változásokat tudok eszközölni. For sure for my body, first of all, but then I can use it with other people. Természetesen először is ugye a saját testünkben, de egyébként ugye ezt más emberek testére is lehet alkalmazni. And I believe we all can do that. So what I do is I show the way to do this. És hiszek abban, hogy mindannyian képesek vagyunk erre, tehát ugye a kurzuson ugye megmutatom, hogy akkor ezt hogyan tudjuk felfedezni együtt, és hogyan tudjuk megtenni. And my technique is called Pulse of Life. És ennek a technikámnak, vagy az energetikai kezelésemnek a neve az életlüktetése, Because I found out that there is this energy that is the pulse that we all have, our own pulse. és ugye ennek az alapja, hogy megvan mindannyiunknak van egy saját lüktetése, üteme, So each of us, we have a pulse, we have an energy. szóval mindannyiunknak van egy sajátos energiája, lüktetése, ritmusa. And then the purpose of these tools is to activate this pulse. És az eszközöknek az a célja itt a kezelésben, hogy ezt aktiváljuk, elindítsuk ezt a lüktetést. To be connected to your pulse. Hogy hozzá tudjunk kapcsolódni a saját lüktetésünkhöz. If you are connected to your own pulse and aligned with your body, then you can create miracles. Hogyha rá tudsz erre csatlakozni, és összhangba tudsz kerülni ebben a lüktetéssel, ebben a frekvenciával, akkor utána fantasztikus és varázslatos dolgokat tudsz teremteni. You can create a great life. Egy nagyszerű életet tudsz teremteni. You can shine. Ragyogni tudsz. So then in the class is a two-day class. So I show the most important tools for that. Ez egy 2 napos tanfolyam, ahol a legfontosabb eszközöket megmutatom. So with these tools, you are able to change your energy, És ezekkel az eszközökkel meg tudod változtatni az energiáidat. activate your energy, raise your vibration, Beaktiválod, elindítod a saját rezgésedet, és ugye meg is tudod emelni. which also with these tools, you can release pain or things that are going on in your body. És ugyanúgy egy elengedés is benne van az eszközökben, vagy folyamatban, amikor fájdalmat is, vagy bármi olyasmit, ugye amit a testedbe zártál, azt el tudod engedni. And then we learn also to do that into another person. És ugye ezt más emberek testével is képessé válunk megtenni. So you will be able to use these tools for you or for sessions to other people. Szóval képessé válsz, hogy akkor vagy a saját testedet megkezeld, vagy pedig, hogy kezelést adj hivatalosan más emberek számára. Én nagyon várom. I can't wait. Sorry? I can't wait. Yeah, me neither. I can't wait. It's very, very fun. And I love to see
what is creating when I'm sharing all this information and tools. Én is már alig várom. Nagyon szeretem egyébként megtapasztalni, hogy mi mindent teremthetünk közösen, amikor megmutatom ezeket az eszközöket, és közösen teremtünk. It's a whole process of transformation I've been having for the last 5 years. Úgyhogy ez egy teljes transformációs eszköztár, amit az utóbbi 5 évben fejlesztettem ki és alkalmaztam. And I receive information almost every day, and I learn how I can alter the energy. És minden nap kapok ehhez még újabb és újabb információkat, hogy hogyan tudom módosítani és megváltoztatni az energiát. But all this I thought was only for me, or I didn't know how to share it to other people, but now I'm finding the way to share it also. Az elején ezt nem tudtam hogyan megmutatni másokban, azt hittem, hogy ez most csak ilyen egyénileg működik saját magamon, de aztán megtaláltam az utat, hogy hogyan tudom ezt másoknak is átadni. And the most beautiful thing is to see how it works and how works very well, and people can also use it. És a legcsodálatosabb látni, hogy amikor más is elkezdi tudni ezt használni, és használja, és hogy milyen változásokat tud ezt teremteni nála. My sense is that if we are able to be present and change things in the energetic world, we can then also change the things in this reality. Azt tapasztalatom, és az a megélésem, hogyha az energetikai síkon és az energetikai világban tudunk módosításokat eszközölni, akkor annak ugye kihatása van erre a fizikai világra is, vagy erre a valóságra. It's like an awakening of the being, Ez ugye a lényünknek a felébresztése, a of felébredés. the conscious being, of the powerful being in this reality. Annak a tudatos lénynek, a hatalommal bíró lénynek a felébredése. And then we need to rise the vibration of the body. És ugye ehhez az is kell, hogy az energiáinkat és ezt a lüktetést, ezt a rezgést megemeljük. To have a greater life. És akkor nagyszerűbb lehet az életünk. So we need to bring all this energy, all these capacities that our being has. Szóval minden, ami ugye itt a lényünk kérés, ugye a lényünknek a tudása és képessége, akkor itt ezt fel tudjuk ébreszteni és ki tudjuk nyitni. Már Igen. várjuk szerintem egy jó páran, hogy gyere. Yeah, we wait for you to come. Thank you. Március 1-2-3 a 3 napos body classunk, és a Pulse of Life pedig április, március 4-5. So the 3-day body class, but I can't speak. So the 3-day body class we're going to take place on the 1, 2, and the 3rd of March, and then it will be followed by the Pulse of Life on the 4th and the 5th of March. Yes. We're going to have fun. Bulis lesz. What is less? Bulis lesz. What is less? Yeah. Bulis lesz. Igen. Nagyon szépen köszönöm ezt a mai Zoomot, és hamarosan találkozunk. Thank you for today's call, and see you soon. Okay, köszönöm, sziasztok. Köszönöm. Szia. Sziasztok! Sziasztok. Thank you very much. Thank you, Szilvi. Thank you all. Köszönöm. Köszönöm mindenkinek. Köszönöm.